Hát sziasztok srácok és lányok, én Fincsei vagyok, és ebben a videóban a LEGO Fortnite második epizódját hoztam el, amelyet szó szerint ugyanabban a másodpercben kezdtem el, mint az első, de mindegy. Aztán most megyünk igazából a klombóvadászatra, vagy hogy is mondjam. Vízi klombóvadászatra. Ja, csak majd nekem kicsit könnyebb, de nekem a klombóm. Ja, és igen, és itt van Kandúr. Cuki, találtam ilyen ládás vigyót! Ami ott ládás vigyót! Vagy mi? Mi van? Tehát van az a kis izé, amiben kellenek tudtok, amik adnak valamit, mi? Igen. És Istenem, nagyon nem tudsz fogalmazni. Csak ilyen Mahogi fa kell, jó. Fogtam. Ajaj, és azt, hogy megfogok. És itt kicsit hideg van. Mennyi mahogi fa kell? 5. Ó, ez pont 5. Te itt nem fázol? Na, itt verésem. Amúgy meg kit érdekel, hogyha fázol. Fákért kell venni a kezedbe, és akkor nem fogsz fázni. Az van a kezemben. Tényleg fázom. De ez mahogi rút, te. Azt mondtam. Kösz, hogy hátra löksz, ez még lökjél hátra, akartam kérni. Na jó. You are cold. De várj, nekem van ilyenem. Need. De itt már én se fázok, jó? Várjál Csilla, jó? Ha mindig van nálad fel, és tudod miért? Ja, ups, nem ezt akartam. Várjál, rosszul látok, ilyet kell. És igen. A többi meg már igazából. Van 5? Aha. Várj, én mindjárt jövök, azt megnézem, hogy az mi. Na srácok, azért, hogy van nálad mindig fa, vagy valami, vagy van nálad kőmeg fa. Itt van egy lámaszobor. És mellette és előtte egy chest. Azt kell megtalálnom, nehogy kinyisd azt a ládát. Addig. Kinyitottam már. Mert ez mi? Láma és egy... Az egy ritka láma. És egy chest. Azért van, hogy várjál, hol... Igen, azt kell keresni. Az a nagy láma, ha minden igaz, vagy mi. Na jó. Akkor még jó, hogy megnéztem, hogy ez mi. Hát igen. Amúgy meg megmutassam, hogy mit találtam benne. Ja nem, ez nagyobb. Jó, hogy ez ilyen cseszt akkor, de... Mit találtál benne? Csak mondd meg. Tényleg ezt kellett keresni, Csilla, nagyon ügyes vagy. Ügyike vagy. Mert? Ja, nekem ezt kellett keresnem azért. De Csilla, ne lők már el! Csilla, ez hátráltatás! De be vannak rosszak is! Csilla, be vannak rosszak is vajon? Nem tudtam, hogy vannak benne rosszak is, vagy lehet, hogy meg kell küzdenök, és... Biztos? Meg a nagy... Biztos? Csilla, 100% biztos vagy? Na, azt előttem a világ másik felére. És meghalt? Nem tudom. Ó. Szia. Szia. Mit kérsz meg? Ilyet? Jaj, kiki! Csilla, legalább, hogy van egy nagy kolombod, akkor jó lenne, hogy segítenél. Jó, csak szegény klombom amúgy mindjárt meghal. Mi az, hogy mindjárt alig sebződött, hagyjad már. Nem az, Gyárme. raspberry-t kell neki adnom. Ja, hát jó van. Na most tegyél, na most tegyél, na most tegyél! Szerencsét, hogy van izén. Glidered? Igen. Bocsi, nem így
így akkor. Na srácok, 10 plusz tipp, hogy hajlok a barátod izével, mindig legyen náli glider. És komolyan. Végül is a globom lököttel. Meg te magad, mert eljöttél nekem. Ó, bocsi. 10 plusz-szel vagyok. Nagyon messzire elrepültél legalább. Hát, odáig. És mi van, hogy ennek neki megyek? Odáig. Jó. Mind megpusztult. Nem, meg van egy szerintem. Van egy, hát én látom sound csillag. Ott van fönt. Igen, ott van fönt, vettem észre. Szép a kilátás, mit nem mondjak. Még él, várjál? Feltűnt. Igen, legalább. Au. Igazad volt, Csilla. Csilla, ne lökj el! És azt a klombot vidd innen. Azt nyissuk ki? Ahhoz képest nem volt benne a legjobb loot. Csilla! Volt benne könyv! Figyelj! Jó, most húzzuk haza és lerakjuk. Igazából nem kell hazamenni. Fúj, ez mondjuk rossz. Ez mi? Csak várjál, mert globom mindjárt meghal. Mármint, hogy éhen. Na jó, akkor mondom, mi van. Keressük még ilyeneket, oké? Okay? És végre egyszerűhetek, én vagyok a klombon, hogyha eddig te ültél. Nem. Én találtam. Igaz. De hoztál nekem egy csomószor, de... Csilla, Léci lehet mi a... Szedtél szét, hogy kaptál izét? Mi receptet már meg? Azt a fehér ládát. Ja, mert azt szét tudtad szedni, mi? És nálad vannak ott... persze. Az egyébként Frostpine, meg ilyesmi, ami OP. Miért nem látlak? Mert is spúroltam. Ja, jó, én még kovorlok itt a izével. Survival Compass, az a legópébb. Azt tud mindent. Gleplőr! Mióta van Gleplőr a játékban? Gleplőr? Ja, elég régóta, de mindegy. Ups. Jó, hát most már hülyek. Jó, de mindegy. Keresek még akkor ilyen teleportáló izéket? Igen. Oké. Chest! Na srácok, ezt kérlek, nem mutassátok meg bárkinek, és én nem azt mondom, hogy bárkinek, hanem inkább... Az nagyon baj. Hanem az lenne a legjobb, hogyha ezt mondjuk a videót azért nem nézné meg így a Hajdú Milán, mert akkor nagyon beszívtuk, mert itt elmondom nektek, van egy láda itt bent, ezek titkos ládák, amikben vannak könyveink. Csak ha ezt a világ megnézi nekünk végünk van, azt ugye tudod? Tudom. Ja, srácok. Így. És igazából ezt remélem nem látja meg a Milán. Mondjuk ő általában nem szokta nézni a csatornám. Ami szerencse. Így is. Ezt nem dobom ki. Ez nem kell. Ez sem kell. Ez sem. Ez sem. Ez sem. Picit most ürítettem így az inventory. Aztán craftunk még ilyen totemeket. Ja, ehhez kell a marble, meg silk. Oké. Ja, azért kellett a marble. Ups. Akkor nem a marble-t, ezt nem dobom ki. Meg ahhoz kellett a shield. Jó, semmi. Kaptam 4 obszidiát. Meg kell marble. Oké, jó. De miből? Ja, a fehér chestből gondolom, nem? Ja, hát igen, mert az Frostpine meg ilyesmit tartalmaz. Tehát valószínűleg egyértelmű, igen, ezt akartam belegondolni.
Ja, tényleg. Kaptam ilyen szorra valamit. De jó. Jaj. Ó, basszus. Hallod? Csak ez normális, hogyha a dino az ledobott és elkezdett aludni? Tényleg? Aha. Meghalt. Részvétem. Na jó, ennyire nem menjünk előre. Jön a merbű. Ott végül is van merbű. Tudja, hogy jelöljél már oda, hogy mennyire vagyok az otthontól. Jelöltem. Szerintem inkább meg sem mondom, jó? Vegyi csilla. Ott az elméter. Miért? Hova mentél? Nem tudom, hol vagyok. Én itt a hegyekben mászkálok. Jó, annyi már igazából elég, srácok. Na, na, itt is vagyok, srácok. És milyen könyvet kaptál amúgy? A ritkábbat. A szürkét? Nyugodtan egyébként, srácok, írjátok meg kommentbe, hogyha a szürke a ritkább. Szépen szürket. Jó, akkor most együnk pókot tölni, nagyon király. Ajaj! Igen, jól mondtad, ne higgyek a ládákban. Bácsa, Gyerünk mondtam. a lámba. Miért hittél a ládákba? Igaz? Miért hittél a ládákba? Jó, igen, nem kéne nyitnom a ládákat, de muszáj, mert ad könyvet. Ó, persze, hogy itt nem tudsz fölvenni. Jaj. Ja, hol jöttem föl? Jó, de jó. Akkor menjünk oda le. Jaj, ne szívass már. You are hot. Végre pók. Óra jó. Ajaj! Mit találtál? Ide mi kell? Ide kell a 3 izé. Na, akkor is spawnolok és ide jövök. Ez hol is van pontosan? Itt van.
Na, egyél. Baby, why you see now when you look at my Mi van? Mit találtál ő felsége? Ezt hogy akarod tudni? Mi? Lila pilliket. Nice. Hova tűnt Csilla az ametiszt? Mágikus módon csak úgy Nem eltűnt? tudom. Jaj, véletlenül nem te loptad el ám, mindegy, megyek akkor ametisztet bányászni. Mi lop? Az obszidián még hozzá sem vittem. De ametisztről beszélek. Ametiszt. Nem vettem el ametiszt. Várj, az ametiszt az mi is? Az a zöld. Nem vettem el. Jó, hiszek neked. Ja nem, az az inventorimben van. Ja, semmi. Upsi. Hallod, nézd. Látom, hogy mennyi méterre vagy. Mennyi? 1500. Most már 1400. Megyek hazafelé. Legalábbis mondjuk az, hogy elindultam hazafelé. Csilla, nem jössz, én most egy új bányát oldok föl. Ó, várj meg, Léci! Nem jössz? Akkor viszont én megyek. Csak az a baj, nem futok haza gyors. Ahogy csak tudok. Jelölj oda, ahol vagy. Arra. Jó. Jó, de addig ne old fel azt a bányát, Léci. Jó, most megyek tovább, mert még kell menni. Oda kell mennem. Gyere már, nem várlak meg, ha nem jössz. Jó, csak közben szegény Jözének is van egy kajája, meg nekem is. Én már látlak téged. Mi az? Miért lettél idegesem? Jó. Mert megütötted. Én semmit nem csináltam. Akkor nem ütött volna meg. Nem messze vagy tőlem. Jó, én már látlak téged a nagy dagadékszaroddal. Gyere, az addig már beesteled 2-3-szor. Na, nagyon jó. Ó, ez
ez Beans túl? Mi van? Beans? Ezért komolyan, ezért vettük meg. De tudod mit, Csilla? Figyelj! Akkor így játszunk ilyet. Tudod, így nézd, így játszunk ilyet. Nézd, így. Repülőüzemmódba, akkor játszunk így. Jó, akkor játszunk így. De nekem ez is jó. De nagyon jó, hogy mindent kirepsz mondjuk. Mikor én oltam fel, de nem baj, nem szólok bele. Ez tényleg csak díszítés lesz. Ja, úgy, az mondjuk igaz, hogy mi most nagyon sokat csalunk, de... Hát Jani, ilyen fogyatékos vagyunk a játékokon, miért ne Itt csaljunk? van egy ezért chest cuki! Milyen? Az a arany chest. Aranyozd meg. Megint ide! Hát ez nem a Engem legófébb. nem érdekel. Nagyon de... Fél HP van. Hivatalosan ennyi HP-val már meg kéne őt tudnunk ölni. De nekem ennyi HP van. 5. Most már fél. Igen, meg tudnánk ölni? Igen, biztos? Nem. De jó, várj egy picit. Bűvészkedek. Van csontod? Nincs. Mindjárt jövök. Menni kell. 3. Vagy hogy nem, igaz? 6, de mindjárt jövök, hozzaszedek. Addig maradj itt. Jó. Oké. Egyébként miért szokott minket állandóan a játék? Jó, oké, tudom, nem mindig sok ez a 3, de most be kellett fizetnünk azért, hogy kapjunk egy dínót, de most komolyan. Vagy csak, hogy lehet, hogy már megint megöljük a dínót, és Ja tényleg, mert akkor is kaptunk lootot. Előzőnek is. Az mondjuk még az első epizód, azt is persze, hogyha szeretnétek összeállítani a képet, hogy mi történt, meg minden. Ne viss soha a ládákba. Láda. Biztos, hogy nem nyitom ki. Majd ha Csak kéne megnyitni. akkor kinyitom. Csak vicceltem. Szóval, ha valaki azt mondja, hogy ne csináljam, akkor csinálom. Csilla? Ezt mire véljem? Mit? Csilla. Mire gondolsz? Mire gondolsz? Szétbontott falu? Nem. Olyan? Hanem ott a barátaidra, akit úgy hívnak, hogy ne nyisd ki a ládát, emberek. Hé, ez puskával lövöldöződik. Életveszélyes. Paradicsom fejű. Wow, ezt jelöltem ki. Amúgy. Szeretnék tudni. De nem spóroltam le. Persze, majd el is hiszem. Ezt nem spóroltam le. És tudod, mikor hiszem el? Majd mikor fagy. Nem amikor fagy. Amikor majd jég, vagy mikor majd jég lesz a világ. Majd akkor. Vagy nem, hogyha majd cukorka fog esni az esőből. Majd akkor. Ez nagyon hülyén van megfogalmazva. Dick! Flyer mode, very well. Most jó lesz egy totem is, hol van? Srácok, nem találom most az egy totemet. Az gáz, ja, itt van, jó. Beraktam, hogy már egyáltalán több HP-m van. Szia, lándzsafejű!
ronthattad el? Hosszan nyomod a lövésgombot. Nice! Na, szerintem most megyünk ki. Van egy brute scale-ünk. Jók vagyunk, Csilla. Gyere ki, lehet, hogy itt történik valami. Vagy lehet, hogy befizetjük a szarért. Őszintén. Vagy a nagy ló. Aha, hát úgy látom. Na mindegy, kaptuk egy brute scale-t. Menjünk tovább. Hát, Van repülésünk. Szóljon valaki, hogyha talál olyan kaput, oké? Okay? Csilla, szóljál, hogyha találsz. Én is addig megyek, próbálok keresni egy ilyet. de most nincs romboló 5000-em. Adok neked romboló 5000-et, csak ne sírj. Persze, föltéve, hogyha találok is. De most feltéve még nincs itt. Sajnálom, Csilla. Au, begom. Somebody works that is mine. Van flexrudam. Flex hudad, az nem ér semmit. Jaj, nem akarjuk megölni ezt a ízét? Paradicsom fejű. Meggondoltam magam. Megölhetjük, jó, benne vagyok. Cuki, Igen. van repülésünk. Nem menjünk fel a szigetre. Kikapcsolják és kibannolják? Ezt akarod? Pilli fejű. Inkább a Pillit öljük meg. Gyengébb hivatalosan. Azt rohadt! Aha, biztos. Hát, ha valami. Én inkább lemondok, jó? Ha lehetséges, akkor én inkább lemondok róla. Na menős! Nem erős, Cuki? Nem. Biztos? És ennek hol lehet látni, hogy hány HP-ja van? Ja. Szia, kösz a lándzsám! Dik! Jó, csak azt hittem, hogy téged ölt meg. És lezadott egy rift shardot. Tudtuk belőle. Rift shard. Félő bizbasz, követem. Csilla, itt vagy? Csilla? Hát vajon? Elment hülye Krisz barátjával játszani. Idióta. Jó, lépjen. Hello, Csilla. Na, Mi a baj? semmi? Én léptél ki. Nézd már be a partiba. Tudom, de miért? Majd Oké, ez mi később, volt? később dorzozunk? Talán. Cuki, fogad már el. De nem vagyok a partitba, Csilla.
És? Bevegyek a partiba, mit fogadjak el? Krisznek a izéjét. Nem is küldött. Krisz, akkor te izélsz meg. Majd ha fagy. Majd miután nem szarozik le majd azután. Elfogadom. Oh. Na végre. Meghaltál. Te voltál, Mi? Csille, te voltál? Ki, aki minél szétver valamit? Igen. Hát ő volt. Igen, én voltam! Jó, Aj, cuki, várj, lepakolok és megyek. Engem is megölt. Mama, ez mi? Mi, várjál, respawnolok, mindjárt mutathatok. Mi? Itt van kijelölve. Az, amit a Dino veszik, annak a magja. Én utálom ezt a szarlegót. Jó? Jó? Előtt kell még láda, azt hiszem. Itt van az, már van Storm, ilyen 12, jók vagyunk. Ja, olyan nekem is van 4. Azt mondjuk odaadhatnád, mert akkor jók lennénk, akkor már 50 kell, azt hiszem. Tudod, csak 50, az nem hol sok. vagy? Mire kell 50? Itt van a láncsám. Ez nem az enyém. Töki, várjál? Jó, mindegy. Töki, csinálnak még cseszt. Pedig kellene akarom, hogy meg kiléphetek. Mi nem fogunk kilépni. Miért? Mert én szeretnék játszani. Istenem, de hogy azt mondta Csilla, hogy jössz velem játszani, bazd meg. Azt nem kilépett. Ja, kilépett. Nem baj. Engem nagyon nem érint. Mi felajánlottuk neki, hogy játszunk vele, ő nem akart. Nem? Aha. De srácok, egyébként szerintem ennyi lett volna ez a videó. Következő részben találkozunk. Én Finch 1 voltam, epizód 3 következik. Sziasztok!